Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos pénteki tartalma, a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy körökre osztott vagy valós idejű stratégiával játszunk. Jelen esetben a régi új Age of Mythology Retolddal, ahol éppen a görög kampányt csináljuk, az előző alkalommal sikeresen megvívtuk a trójai háborút, most pedig Arkantos vezetésével a félszemű óriás Küklops Gargarensis nyomába eredünk, hogy őt üldözve a mai alkalommal az alvilágon át egészen az egyiptomi színig eljussunk. Ez a pénteki stratégiák, tartsatok velem! Kezdjük akkor egy bemelegítő, ám de fontos küldetéssel. Ezen a pályán már sok egyiptomi mítikus lény ellen kell harcolnunk, és a feladatunk az lesz, hogy kiszabadítsuk Chairont, aki egy nagy erejű kentaur lesz, nagyon-nagyon ütőképes, és hihetetlen verést el tud viselni, illetve hihetetlen sebzést is ki tud osztani, úgyhogy kezdjünk is neki ennek a pályának, kutassuk föl a nagyerejű, nagyhatalmú kentaurt. If you want to reach the hostages, I'd suggest the West Road. Úgy tűnik, hogy most először két magányos katonaként kezdjük a játékot, nézzük, hogy mit lehet ezzel kezdeni. Ide kell eljutni Aiasnak és Arkantosnak. Úgy tűnik, hogy itt már lerombolták a falvakat, és itt van az Uedjet, ez az egyiptomiak szárnyas kobrája, ami én úgy látom, hogy a legutóbbi részhez képest ilyen szebb, márhogy nem azt kell, hogy mondjam, hogy ilyen paradicsommadár szárnyakat kapott, tehát hogy jobban néz ki, nem egy veszélytelen dolog, mert mérget tud köpni. Ugye Uadjet egyébként Alsó Egyiptom istennője volt, és egy kígyót, egy kobrát formázott az alakja, és ebből kapták meg az egyiptomiak ezt a fajta egységet. Viszont most már itt vannak a kentaurok, úgyhogy így meg is tudjuk menteni Chairont, de akkor először is törjük be a kaput. Igen, itt most az lenne a lényeg, hogy lehetőleg ne törjék át a védelmünket. Jó. A kentaurok ezeket le fogják puffantani, és az a baj, hogy ezek a kígyók őket rögtön lövik. Nem ásszatok el? Köszi. Nem baj, így viszont már le tudlak lőni. Oké. Arkantos sem mászik el. Egyébként valóban erről is be lehetett volna törni, most látom, de mindegy, végül is. Most már megoldottuk, ezt így is. Egy kis harci kedv. És akkor még itt ezeket kell likvidálni. Szerencsére ezzel a nyílzáporral ez eléggé hatékony. Nem is tudom egyébként, hogy ez az alapjátékban benne volt-e, nem vagyok biztos benne, hogy a kentaurok ennyire erősek lettek volna. És akkor valószínűleg, hogy ez lesz a mi leendő bázisunk, úgyhogy akkor ezt így múlt időbe sikerült tenni. Ide kéne eljutni ehhez az egyiptomi épülethez. Most már Helepolisszal sokkal könnyebb a falakat lerombolni.
Jó hirtelen rájuk nyomultunk, de nem baj. Következő egyiptomi egység, de már meg is öltem, az Anubis. Aki szintén a hasonló nevű isten képére született. Jó kis rémítő nyílzápor. És akkor most jöhet a toronynak a lerombolása, de még itt vannak az UAJ-ek. És nem kevesen. Fene egye meg. Koncentrált tűz, gyerekek, koncentrált tűz. Jó. Hullanak, mint a legyek. Ez már megvan, most már csak a barakokat kell lerombolni. Itt vannak a megidézett egységek, na ezek már skorpiók. De szerencsére olyan túlerőben vagyunk, hogy ez nem lesz probléma. Sikerült visszafoglalni a város központját, itt még van egy kis maradék, ezt elintézem, és le kell rombolni az ellenség őrtornyát és templomát. Én úgy látom, hogy itt még lehet egységeket létrehozni, egy-két hüdrát, csak a biztonság kedvéért, mert viszont erőforrásokat, azokat nem tudok termelni egyelőre, de a hüdrák azok nagyon jók lesznek majd. Gyakorlatilag ők azok az egységek, akik szerintem mindenre is jók, és lehet a páncélzatot, illetve a kardot is fejleszteni. Ugye sortűz, pajzscsapás, csatakiáltás, ezek mind-mind hasznos képességei Aiasnak. Akár még pár lovassági egység is lehet, bár szerintem ezzel már akár túl is toljuk a biciklit. Erre kéne kimenni, ja, de még nem vagytok itt készen erre. Na most, azért a hidrákat fogom elküldeni, hogy növesszenek fejet, és akkor hatékonyabban tudjuk majd felvenni a kesztyűt az ellenséggel szemben. Azért a Helepolis az besegíthet. Aha. Viszont ezek már mítikus szörnyek, akkor menjetek ti is oda segíteni, mert ez nem feltétlenül... igen. Beragadt. Ja, és ezt el is fogjuk veszteni. Igen. Egyet elvesztettünk, sajnos. Nem baj. A többi viszont már növeszti a jó kis fejeket, és regenerálódik is. Ez nem az a pálya, ahol sokat lehet várni a támadással, úgyhogy szerintem induljunk is meg. Itt elvétve vannak csak emberek. A Helepolisok menjenek rá a tornyokra. Mert azokat arra találták ki. És indulhat a nagyüzemi rombolás. Az Akropoliszt kivéve mindent visszafoglaltunk, viszont közben ide ezek benyomultak. Nem baj, majd a lovassággal elintézzük őket. Akkor most már csak az Akropoliszt kell visszafoglalni. Itt gondolom ma jó sok mindenki. Egyiptomi csúnyaság lesz. Itt közben sikerült likvidálni ezeket.
De azért még jönnek. Jöhetnek még hidrák, illetve esetleg még kentaurok is. Na most itt az lenne a lényeg, hogy a helepoliszokkal nyírjuk ki ezeket a tornyokat, ugye első körben, hogy ezek ne zavarjanak, amikor támadunk. Egyszer és még egyszer. Ti maradjatok itt védelemre, szerintem, ha valami olyan lenne. Megvan az Anubita is, és megvan a torony is. Hol idéztek jeteket? Ja, már pont sehol, mert már ki is nyírták őket. Próbáljuk meg ezt itt betörni, mert így oldalról gyorsabban fog menni a dolog, de most hú. Jó Isten, na. Kaptok egy kis erősítést. Ti meg akkor addig romboljátok az Akropoliszt. Itt nem kevesen jöttek ezek a parittyás egységek. Sikerült az Akropoliszt lerombolni. Keiron pedig már várta is az érkezésünket. És győztünk. 13 perc volt, nem egy hosszú küldetés. Rövid, tömör, velős. You're welcome. We did not find the other prisoners, however. The bandits were led by a man called Kemsit. He marched the prisoners to the North Road. Those guarding us spoke of putting them to work, building something there. Ajax, gather our troops. We'll take whatever stores we have in the ships and whatever these people can offer. Nézzük, mit rejteget Gargarensis. This isn't... Chiron, have you gotten us lost? Of course not. I've walked this road many times. I've never seen this before, however. It's recent construction. The cuts on the stones are not weathered. It doesn't look like something your average bandit would build. Where are the men from Iaclos? Within, perhaps. Let's find out. Scout the area and find what resources are available here. A feladatunk tehát adott, kétirányú támadással kell betörni a banditák erődjébe, és így kell majd nekünk eljutni egészen ide a bányákig. Itt is lesz majd ez az erőd, egyszer, a másik kapu pedig majd itt lesz, a hőssel előre megyek. Ami azt is jelenti, hogy meg kell osztani, hogy hol milyen erőforrás termelünk. Nyilván ugye egy kincstárba fog menni, de itt például aranyban és élelemben gazdagabb, még itt fából van több. Nem azt mondom, hogy sokkal, de valamivel. Templom viszont mind a két helyre fog kelleni. Egyelőre a minotaurusokat lehet építeni, utána meg majd úgyis tovább fejlődünk a következő korba. Most lehet, hogy nem a hidrákat fogom választani, csak hogy lássunk erre is példát. Ide is jöhet egy raktár, itt van a két hős, illetve az újonnan megszerzett kentaur hős, itt pedig akkor lehet a bikákat fejleszteni. Ti pedig menjetek aranyazni. Az lenne jó, hogyha minél előbb tovább tudnánk fejlődni a következő korszakba. Ez viszont jöhet. Itt pedig teljes erőtökkel álljatok rá a fa termelésre. És egy Pegazust is tolunk, hogy lássuk, hányan vannak, kik vannak. Elég gyorsan elkészülnek egyébként ezek a Pegazusok. Az automatikus felderítést nem kapcsolnám be, mert itt majd lesznek csúnyaságok. Már el is kezdték lőni. Illetve itt lesz az első kritikus pontja a pályának. Ez a kastély.
amit majd valóban Arkantosznak kéne bevenni valahogy az ő oldaláról. Már le is lőtték szegényt. Itt pedig majd úgyis támadni fognak 1000-rel. Egyelőre csak az épületek életerejét tudnám megnövelni, de az még nem kell. Egy fegyvertár viszont jöhet, és 2 ilyen Minotaurus is. Ott már is hajította őket. Nem ártana, hogyha kicsit hatékonyabbak lennétek. Ezek a kecskék, ezek jöhetnek ide, megvárjuk, míg megnőnek, és majd akkor lehet levágni. Ide pedig kerülhet egy magtár is, még akár közelebb is építhettem volna. 500 arany kell a következő korba való továbblépéshez, és 800 élelem. Egyelőre most még azért toljátok az aranyat jobba, hogy legyen nekünk Minotaurusunk, mert ilyen szinten a mítikus egységek még sokkal hatékonyabbak a földi egységekhez képest. Ezt a kaput már be is törhetitek. És akik itt vannak, azokat meg intézzétek el, de nagyon gyorsan. Az olyan szép, ahogy itt szétrepülnek. Ez a 2, erre itt semmi szükség nincsen. Ki lehet intézni. Még vannak itt ilyen kisebb milíciák. Ez már nem nagyon számít. És egyelőre most nem mennék tovább, majd csak hogyha erősebbek leszünk. Egészen 4. korig lehet fejlődni, valószínűleg erre szükség is lesz. Mert hogy itt ezen a kapun túl viszont már elég brutális ellenfelek vannak. Természetesen mítikus szörnyek is. Viszont megnézni azt meg lehet, hogy mire számíthatunk. Közben jöhet ez a jelzőtüzek fejlesztés, ami megnöveli az épületeknek a hatótávját. És itt vannak egyelőre nagyobb számban, itt meg már kolosszus is van. Ami egy keményebb ellenfél mindenképpen. Még egy Minotaurus. És akkor betörjük ezt a kaput is, és majd ezt kell kigondolni, hogy hogyan lehet múlt időbe tenni. Bármelyik oldalról neki mehetnénk igazából, de valószínűleg célszerűbb lesz megvárni azt, amíg Helepoliszunk lehet, mert ezek sokkal könnyebben tudják majd ezt itt likvidálni, és akkor az lenne a terv, hogy a saját erődítményemet meg odaépítem. Óha! Egy pillanatra megyek el, már is gond van. Fú, na gyertek csak ide. De kis mocskok vagytok. Tehát csak arra az egy pillanatra mentem el, na náhogy akkor jöttek. Az arany már megvan, amennyi kell. Itt majd lesz még egy aranybánya, és majd csak 3. korban lehet kastélyt felhúzni. Törjük be ezt a kaput. Megvan az 500 arany, jöhet a 3. kor. A hüdra az egy nagyon hasznos egység lenne, de akkor most próbáljuk ki Apollón kegyelméből a Mantikort, és viszont ez azért is lesz nagyon jó, mert hogy a templom
tudni fogja gyógyítani az egységeket. Na, ez már egy figyelembe vehető ajánlat, még olyan jó egységekkel szemben is, mint a Hydra, hogy tudni fogjuk gyógyítani majd a templomok közelében az egységeket. Különösen, hogy ez a kataszkoposz már katasztrofális állapotban van. Nézzük meg az AI-jal, mit tudunk csinálni. Szerintem pont most ez az előbeállítás lenne jó. Mert akkor tudnak több élelmet termelni. Persze az aranyra is szükség lesz, de az élelem az most fontosabb. Már el is kezdte itt magától a farmot építeni. Lassan kezdem egyébként ezt megszeretni, ezt az automata beállítást. És itt jelent meg a Manticore. Jöhet ez a gyógyítás temploma. És jöhet az orákulum is. A Manticore pedig majd fába fog kerülni, ez nem rossz dolog, mert pont abból van a legtöbb. Az ostrom fegyverek építéséhez mindenképpen kastély lesz szükséges, és nekünk is minél előbb át kéne lépni a mítikus korba. Tuti, hogy számíthatunk most hamarosan egy nagyobb támadásra. Ti meg itt leálltatok. Nem annyira jó. Termeljetek aranyat első körben. És most meg már az a probléma, hogy éppen, hogy fából van kevesebb. Fú. És ez le is fogja bombázni. Na megállj. Ez csak egy a baj. Most elkezdték gyártani ezeket a petrobloszokat. Ez az, amit nem akartam, de valószínűleg, hogy muszáj lesz. Hogy teljes erőmmel rámegyek itt erre a kastélyra, mert addig fogják ezeket a hajítógépeket csinálni, ameddig nekik itt ez a kastély van. Jó, ezeket még öljétek meg, és akkor legalább már ezek lent vannak. Közben meg nem kaptunk támadást se, hála Istennek. Jöhet ide újra egy raktár. És akkor azt fogjuk csinálni, hogy a másik oldalról pedig megpróbálunk benyomulni. Akik nagyon gatya állapotban vannak, azok menjenek ide gyógyulni. És elég gyorsan is gyógyítja őket. Hú. Ezt jól érezték, hogy itt vagyok a gyengébb. Basszus kulcs. A hero has fallen. Megmaradt a seregünk, de a másik oldalon meg szinte teljesen kinyírták őket. Itt viszont még van arany, nem is kevés. Akkor nem kell távolabb menni. 2 Manticore. Kellenének még a töltelék is. Most itt újra összegyűjtjük az erőinket. Te pedig tulajdonképpen visszamehetsz ide. Gyűjtögetni. Azt a mindenit, neki. Majd mindjárt ráeresztjük a gyógyítást.
Most ezt hatékonyabban védték ki, az kétségtelen. De ezek a petrobloszok, ezek nagyon idegesítőek. Menjenek inkább oda a hősök, gyorsabban meg tudják oldani. Intézd már el! A mítikus korhoz 1000 élelem és 1000 arany kell. Jó lenne, ha egyre többen ezzel foglalkoznátok inkább. Minél előbb elérjük, jó. Ez lent van. Ennivaló most már rengeteg van, úgyhogy mindenki mehet aranyászni leginkább. És azt itt is megtehetitek. Építsél még egy ijászatot, mert az elég sokat fog segíteni az ügyünkön. Annyira ostobák vagytok, hogy minek a távolabbiba mentek. Mondjuk építsük föl ide az erődöt. És akkor ti is gyertek, hogy ez minél gyorsabban valósuljon meg. Még pár bika jöhet. Mert addigra úgyis meg lesz megint az 1000 arany. Nézzük a 4. korszakot. Héphaistos kegyelméből a kolosszusokkal együtt pedig jönne ez a bőség is, amely folyamatosan adományt adna a kincstárba. És akkor gyakorlatilag kolosszosok lesznek kolosszusok ellen. Azzal sincsen semmi baj. Jöhet még jó pár ijászegység. És most már nem fog ártani házakat sem építeni. Nekünk majd innét kell benyomulnunk. Lehetőleg minél nagyobb erővel. És mindenfajta ilyen mítikus képzés is jöhet. Innét ki fog fogyni az arany, de ez nem akkora probléma, mert itt lesz. Megint. Megint jönnek. Most azt kéne megpróbálni. Azt ott igen. Ne tudják lőni őket. Itt vagyunk a mítikus korban. Gyere vissza, mert az neked ott életveszélyes. Valamennyivel hatékonyabban sikerült őket visszaverni, de nem mondanám, hogy elégedett vagyok. Minotaurus és kolosszus, és akkor, hogyha ezt letesszük, akkor innentől kezdve korlátlan erőforrásokkal fogunk rendelkezni, már abban az értelemben, hogy minden másodpercben kapunk 3 aranyat, 3 fát és 3 élelmet. Na ebből azért már lehet építkezni. Különösen, hogyha a fát nézzük, amiből eléggé szegényesen vagyunk. Itt ez a szép nagy kolosszus. És még meg lehet növelni ezt az 1200-as életerőt, ami nem csekély. Így sem. Akkor a terv az lenne, hogy először ide betörünk, ezt elpusztítjuk. Mindenképpen építs ide egy erődöt. Ez mondjuk elég közel van hozzájuk, de hát reméljük nem lesz baj. Pedig beerősítünk a szárnyas vadásszal, illetve akkor jöhet a fejlettebb épület is. Na ez egy érdekes dolog egyébként. Valószínűleg, hogy érdemes lesz majd még isteni kegyet gyűjteni, mert ezt még egyszer le lehet tenni. Ugye a játéknak az előző verzióiban ez nem volt, hogy isteni keggyel még egyszer ki lehetett oldani ugyanazt a varázslatot. Jól nézem, ki is fogytatok. Vigyük egy picit előrébb a hadiszintért. Közben itt egy támadás. Most csak annyi szerencsénk van, hogy itt ők úgy gondolták, hogy a kastélyt fogják gyepálni. A
Akkor lehet, hogy ezt fogjuk először múlt időbe tenni, ti ezt javítsátok ki. Most itt egy ideig nem számítok semmire. Vagy Petroblosz, vagy Helepolis. Nekem a Helepolis az szimpibb. Akkor először ezt a védelmi erődítményt intézzük el. És meg onnét is lövik. Mindenképpen minél előbb meg kéne semmisíteni. Ez egyszer. Az a baj egyébként, hogy ostromfegyvereket viszont nem lehet javítani, amit nem is értek, hogy miért nem, de rakjál már ide egy templomot, ne kell már mindig visszarohangálni. Következő védelmi erődítmény, és akkor utána be is tudjuk törni a kaput. Gyere, majd szépen mantikorral lelődöslek. Na ezt bekaptátok, gyerekek. Még úgy jönnek, de mintha már nem mítikus egységekkel. Ide is nyomjunk egy Helepoliszt, és ha összegyűlik ez a 200 isteni kegy, akkor tuti, hogy lerakok még egy raktárat. Ilyen bőségszarút. És úgy tűnik, hogy a Helepoliszt is tudja a templom gyógyítani. Immáron itt van teljes egészségben. Na akkor támadjunk, gyerekek! Mindjárt kiderül itt milyen erősségek vannak. Ezt a tornyot azért szedd le. Tulajdonképpen szórakoztató dolog, bár azért van egy-két mítikus egység, de nem vészes. És itt még azért egy elég nagy bázisra lehet számítani. Úgy látom. Közben lepakolom a másikat. Szerintem le tudjátok rontani kézi erővel is. Erre menjetek rá a mítikus egységekre. Jöhet egy általános gyógyítás. Na menjetek ki a körből. Ez itt lent is van, és akkor pusztítsuk el itt ezt a bázist. Ja, nem támadást kaptunk, csak nem bírtatok, nem fértetek a bőrötökbe, mi? Vagy. Mindjárt támadunk, ne aggódjatok. De kéne még egy Helepolis, meg kellenének még egységek. Pont az isteni kegy. Hogy jött ki. Na menjetek el az esőről. Fú. Basszus kulcs. Hát ha valamire, akkor erre nem számítottam, nem baj. Ezt csak egyszer játsszattad el, kisfiam. Jaj, már megint ezek a hülyék. Meg még hidrák is. Jó, ne essünk szét. Menjetek vissza. Egyelőre. Oh. De úgy tűnik, hogy nem akarnak itt emberkedni. Ők is tudják, hogy nem állnak jól. Na jó. Akkor a következő. Gyűjtsetek minél több isteni kegyet.
Itt meg úgy kb. Mindenkit megsemmisítettek. Hát ez gyönyörű! Hát mit nem mondjak? Ez gyönyörű! Én már nem tudom, hogy mire emlékszem 2002-ből, vagy akár 2012-ből, de hogy ez sokkal könnyebb volt közepes fokozaton, az egészen biztos. Még az a csoda, hogy ezt életben hagyták. Pénzünk az bőven van, csak isteni kegyünk nincsen. Ja, és itt maradt valami kicsi maradék. Most akkor újra szervezzük megtépázott seregünket. Az az egyetlen egy szerencse, hogy a két bőségszarú miatt viszont annyi nyersanyagunk van, amennyit nem szégyellünk. Talósz válla, aranykolosszusok. Ezek már még jobbak. Aha. Aha. Csaljátok be ide őket. Két csapás az ezüst kolosszusnak. Ezt most sikeresen elhárítottuk. Jöhetnek még mantikórok és egyéb jóságok is, illetve pár hős is. Megnézzük, mit tudnak ezek a mürmidónok. Akkor induljunk meg fele. Ha, csak megint ezek a mocsok petrobloszok, de most fog egy komolyat sérülni az élelem termelésetek. Na, akkor először ezt kéne itt valahogyan megoldani. Megint az a probléma, hogy ezek a távolsági fegyverek nem nagyon adják magukat. Még pár száz ilyen kis maradék. Erre egy helepoliszunk ráment. Most nem kéne itt megállni. A templomot és az őrtornyot is mindenképpen. Ezek a katapultok valami mocsok idegesítőek. Most jöttem rá, hogy valószínűleg ehhez lovasság kéne, hogy gyorsabban tudjuk őket likvidálni.
Nem fogsz te itt velem szórakozni. Aha, mert hogy itt van 2 darab erőd, és innét hozzák ezeket a marhákat. Egyszer építsél nekem ide egy templomot, most már csak egyenként jönnek. És ezt viszont itt már akkor könnyebben múlt időbe tudjuk majd tenni. Inkább a mantikórokkal, mert hasonló a hatótávolság, és konkrétan így öntik magukból ezeket az egységeket, de nem baj. Kaptok ide 2 helepoliszt, és mindjárt csend lesz. Neki menjünk a 2 kolosszussal. Csak úgy, hogy előtte kaptok gyógyítást. Ja, mert hogy itt egyszerre 2 is van. Hát, necces. Hogy sikerül-e? De aztán lehet, hogy éppen meg mégiscsak. Az egyik már nem van. Jó, ezeket a kis szúnyogokat légy szíves. Nyírjátok ki. Nem hagyományos módon nyertem meg, mert hogy a másik oldalról egyáltalán neki sem mentem, de sikerült. Közben meg még ott meg is támadtak. They rush in red and purple from the red clouds of the morn, from the temples where the yellow gods shut up their eyes in scorn. I will warn you this once. Enough babbling, coward. Come face me. Atlantis does not fear the likes of you. It should. I have warned you. Continue to pursue me, and I will spare neither you, nor your city, nor your son. A giant fortress in the middle of the countryside, protecting a huge pit which leads here, and a cyclops that rains fire on us from the skies. I'm starting to think this might not be a bandit we're dealing with, Chiron. Where is here? This is Erebus, the realm of Hades. We've passed into the underworld. What? A gate? What do you think is behind it? I don't know, but if our Cyclops friend wants to open it, I think we want it to stay closed. We've got to destroy that rat. Call for reinforcements at once! És akkor itt van egy időre menő küldetés a változatosság kedvéért. De úgy tűnik, minthogyha itt nem kéne nekünk bázist építeni, hanem csak idézőjelben. Lenyomni a különböző egységeket, akik mind alvilági egységek. De ezek már ismerősök lehetnek. És viszonylag közel van, akiket el kell pusztítani. Itt ehhez még szerintem eléggé kevesen vagyunk, úgyhogy nézzük még meg, hogy mi van itt.
nagyon hatékonyak ezeknek a kentauroknak a nyílzápora. Ullume. Malista. Pani. Ilyen pályán azért érdemes ezt felfedezni, Fight for us. Ne. bemenni egy-két részbe. Nemeai oroszlán, csak elfelejtették lefordítani. De a Rex az nem is oroszlán, hanem király. De ez a Nemeai oroszlán, Leje. amely tud egy nagyot ordítani, és azzal félemlíti meg Ullume. az ellenséget. Még egy picikét itt körbenézek, hogy mi lehet. Horsemen have arrived. Prostagma. Orthos. Rosheshe Horo. És akkor szerintem utána támadunk is a központi rész ellen. Akkor törjük át az alagútat, ja, mert innét jönnek az ellenséges támadások. Lege. Hetimos. Közben meg ezek bekapták a jóságot. Etimos. Nem baj. Ne. Forduljatok meg. Pani. Esbaken. Hezbollah. És akkor ez így már nem lesz annyira nehéz. Menjünk rá szerintem akkor Esto. Kalos. itt a kapura. Horsemen to the ram! Lege. Ullome. Szerencsére elég sokan jönnek. Itt lesz az előőrs, a kentaurok meg majd elintézik a többit, Hetimos. Orthos. és ebben az is lesz a pláne, hogy nem csak ezeket kell itt elpusztítani, hanem utána majd még Lege. azokat is, akik minket meg fognak támadni. Már itt is vannak. Reinforcements are here. Jött egy kis gyógyítás. És akkor innentől kezdve 1000-rel lehet lehúzni ezt a kost. Egyébként szerintem ez meg is lesz. Különösen, hogy itt ezt sikerült eltorlaszolnunk. Más helyet nem látok egyelőre. Futile attack! Aha. Manticore mindenkor? Reinforcements are here. Lege. What will it take to destroy this ram? Egyébként arra emlékszem, hogy ez annó se volt egy nagyon nehéz küldetés. Legalábbis, hogyha okosba csinálta az ember. Hezbollah. Prostagma. Ullome. We've done it! Thank Sikerült elpusztítani a kost. És ezzel meg is nyertük kevesebb, mint 7 perc alatt ezt a pályát. Hát ilyen is van. This is interesting. I would have thought you smarter than to ignore my warning. Fortunately, there are other routes to Tartarus, so this one can be closed. Nem tudom, nekem ezzel a Gargarensis-szel mindig az volt az érzésem, hogy ez inkább viccesen néz ki, mint félelmetesen. The Cyclops said there were other ways into the underworld. Ettől függetlenül persze csúnya dolgokat tud csinálni. Shades, the dead. We are strangers to this realm, but they know it well. They can show us the way out of this place.
Etimos. Esto. Akkor keressük meg az árnyakat, és meneküljünk el az alvilágból. Amúgy egyébként oda földi halandó be sem léphetne, sőt, még az isteneknek is ártalmas. Persefónét kivéve. Ugye Hádésznak a szerelme. Shades can see and fight for us, but we should be careful how we use them. You must journey through Hades' realm and collect his lost relics. Gyűjtsük be Hádésznak a 3 ereklyéjét. Na, huedjetek. Etimos. Hezbollah. Prostagma. Kalos. Etimos. Vulome. És itt az alvilág hajója. Káron hajója, ugye mondat szerint Káron viszi át Stagma. az alvilágba a lelkeket. Igen, ezzel a medúzával nem ártana vigyázni. Lehetőleg ne változtasson senkit se kővé. A hősöket viszont nem tudja. Πρόσεχε. Ισμαχέ. Ορθώς. Így is jelentős a vesztességünk, ráadásul az árny az itt is marad, de majd mindjárt dolgozunk ezen. Itt ezt kéne begyűjteni. Esto. Hát ez is egy ilyen erőforrás bajnokság, mit ne mondjak. Prostagma. Már hogy erőforrásunk nincsen, csak hogy ugye ezzel kéne nekünk gazdálkodni, ami van. Ezt az árnyat pedig, aki ha jól tudom láthatatlan, föl lehet arra használni, hogy Here is the first relic. megöljük ezt a mantikort. A bronz ereje, varázslata miénk, de ha jól látom, akkor csak egy töltet van belőle. Itt van még egy árnyék. Ennek a pályának szerintem volt egy pici Warcraftos ihletése, tehát az Age of Mythology-nak az eredeti változata az nagyjából egybeesik azzal, amikor a Warcraft 3 megjelent, és a Warcraft 3-ban a nagy truváj, hogy így mondjam, az volt, hogy megjelentek az élő halottak, vagyis a nekromaták, akiknek nagyon hasonló egységeik is voltak, mint itt például ez az árnyék. Na, akkor menjünk sorba. Ne. Oro. Vulome. Etimos. Malista. Vulome. Ne. Esto. Malista. Prostagmani. Ulume. Ismaken. Etimos. Ne. Ulume. Panni. Prosek. Hezbollah. Proseke. Zseniális, nem úgy akartam, de nagyon nem úgy akartam, de nem baj, legalább már meg tudjuk osztani őket, ez is csak valami, Esto. Etimos. Esto. mert itt ezek együttesen kb. Erősebbek lennének, mint mi, Prostagma. Kalos. akkor ez viszont így működik. Malista. Ismaken. Ulume. Na, hát csak ketten vagytok, kis barátom. Panni. Ne. Így is veszítettünk, de Prosek. a hősök még itt vannak, Vulome. Kalos. akkor most kapunk új haverokat. Etimos. Stagma. Malista. Kalos. Etimos. Esbaken. Prosek. Vulome. Hezbollah. Múmia, mert ezek már egyiptomi egységek, méghozzá 4. korból, tehát mítikus korból származó egyiptomi egységek. Esto. Malista. Ne. Proseke. Azt nézném meg nagyon gyorsan, hogy hát ha itt még van valami árnyék. Malista. Panni.
amit be lehet gyűjteni. Itt is van. Jó, hát ez a hősnek semmi nem lesz. Ez a Charon az egy nagyon erős hős. Itt pedig már nem tudunk tovább menni. Szét krokodílja. Akkor úgy tűnik, hogy itt egyaránt randevúzik egymással a görög és az egyiptomi alvilág is. Az egyik fölfordult, és gyűjtsük be a 2. számú erekjét. Itt van még egy krokó, és mehetünk is tovább. River Styx, but beware the creatures beneath the waves. Átviszlek a Styx folyón, de óvakodj a hullámok alatt rejtező lényektől. Akkor kelljünk át az alvilág folyóján. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. És akkor itt ezt a krákent kéne múlt időbe tenni. Itt van még egy kráken. Ebbe vagyunk mi. Jó, megoldottuk. De mondjuk ez szerencsésebb lett volna kívül tartani. Nem baj, akkor már így megyünk majd tovább. Ó, még kígyók is. És ezeket úgy látom, hogy folyamatosan kell írtani, mert ezek nem fognak elbújni, vagy elmenni. De szerencsére nem túlságosan erősek. Steam Achievement. 100 egységet legyőztünk a kentaurokkal. És lényegében akkor... Úristen! Hát ez nagyon csúnya. Tényleg az a szerencse, hogy ezek az UAJ-ek csak második korból származó egységek. És még itt is vannak. És itt a harmadik elveszett erekje. Medúzával, meg minden karácsonyfa dísszel. Egy medúzát, azt az árnyék már múlt időbe is tehet. Meg még egyet is. A harmadikat kicsalogatom. És a többi UAJ-et közben intézzétek el. Medúza lent, UAJ-ek lent. Egy zivatar Héra kegyeiből, és akkor most már csak ide kell eljutnunk. Ez mondjuk elég hülyén néz ki, hogy úgy fognak harcolni, hogy közben hurcibálják ezeket. Aha! Szerintem itt megint lesz valami. Akkor ezekkel a hajókkal már nem is kell foglalkozni. Egy Minotaurus, egy árnyék, és Hades segít nekünk, mert
az erdőtűzzel kiválta az utat. Esto. Még egy árnyék. Ebből csak arra tudok gondolni, hogy nagyon sokan lesznek majd ellenünk. Jó, akkor ezeket tartogassuk. Esto. Ó. Miért hátulról. Elvesztettünk nem is egy, hanem 2 kentaurt. Esto. Maradtak a hősök. Jó, akkor innentől kezdve mindenképpen az lesz, hogy ezeket meg kell tartani azokra az időkre, amikor majd keményebb ellenfelek jönnek, tehát őket nem szabad elpazarolni. Rage Volume. Oro. Prostagma. Mali Volume. Esvaken. Etimos. Hát ez most egy picit nehéz. A hősök, mint tudjuk, nagyon jók, de azért az egyiknél nem mondtam nem, na mindegy. Etimos. De 3 hős kinyírt kb. Egy egész hadsereget. Etimos. És várjuk meg akkor, amíg fölgyógyulnak. Rage. Addig az árnyakkal kikémlelek, hogy mi a helyzet. Prostagma. Roshani. Volume. Rage. Még várjatok egy picit, amíg föl nem gyógyultok, és akkor most nagyjából lehet is támadni. Jó, hát 3 ilyen hős ellen egy kolosszus a semmi. De ezt én se tudtam, tehát ezt csak most lepődtem meg rajta, hogy ezek ennyire erősek. Egy mítikus korabeli lény ellen, de mondjuk ott is van, hogy mitológiai egységek ellen hatékony. Roshin Malista. Vidd el a 3 erekjét a templom komplexumba. Hani. Ne. Prostagma. Volume. Prosecke. Our task is complete. The lost relics. Vajon úgy kell, hogy Rage. mindegyikbe egyet? Érdekes, már ott megadta a győzelmet, amikor már egyet beraktam. Ezzel a küldetéssel pedig sikerült túljutnunk az alvilágon, ami azt jelenti, hogy a görög szint is befejeztük. A jövő héten a pénteki stratégiákban az egyiptomi színnel folytatjuk, de számíthattok még egy vadonatúj körökre osztott stratégiára is itt a csatornán, tehát mindenképpen érdemes figyelni az Andrews City Life oldalát. Köszönöm, hogyha megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek, a jövő héten pedig folytatás. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!